Nyíregyháza megyéjogú város önkormányzata a terület és település fejlesztési operatív program keretén belül valamivel több mint 920 millió forint 100%-os támogatási intenzitású, hiszen nem térítendő Európai Uniós támogatásból valósítja meg a Szélsőbokori út fejlesztése című projektjét. A projekt az Európai Unió támogatásával, az Európai Regionális Fejlesztési Alaptárs finanszírozásával valósul meg. A Szélsőbokori út a város délnyugati kertvárosias lakóterület kiszolgálását és ezen felül a város részen elhelyezkedő ipari területek megközelítését szolgálja. A Tiszavasvári útnál megépült körforgalomtól kezdődően teljes hosszában felújítják a Róka-Bokori út csomópontig. Mindkét oldalon burkolt patka építése tervezett a szegély előtt, valamint a szegély mögött földpatka kerül kialakításra. A beavatkozással érintett szakasz mindkét oldalán kerékpáros nyomvonal megvalósítása tervezett. A Szélsőbokori út lakóvezeti részein a hiányzó járdaszakaszok kiépítése, a meglévő szakaszok szabványosításra kerülnek, ezzel biztosítva a biztonságos gyalogos közlekedést. Összességében a tervezett beruházás biztosítani fogja a biztonságos közlekedési feltételeket valamennyi közlekedőfél számára. A beruházás kivitelezése júniusban kezdődött, és tervezetten 2023 tavaszán valósul meg. Megkezdődnek a Luther utca és a Debreceni út Kígyó utcáig tartó szakaszának felújítási munkálatai. Az első ütemben a Debreceni úti Hadzell tér és Kígyó utca közötti szakaszán dolgoznak majd. Ezeket az információkat közösségi oldalán osztatta meg dr. Kovács Ferenc Nyíregyháza polgármestere. Eközben javában tart a felújítás a Széchenyi utcán is. Itt burkolatfelújítás, új buszöblök kialakítása és okoszebra építés is tartozik a korszerűsítéshez. A biztonságos haladás érdekében jelzőrök dolgoznak a szakaszon. Ezen a városrészen sem előzmények nélküli a beruházás. Felújították a Besenyei és Bencúr tereket, kiépült a belvárosi kulturális negyed és kerékpárút is épült a Széchenyi utcán. A mostani beruházás részeként megtörténik a hiányzó járdaszakaszok kiépítése. A kapubejárók meglévő burkolatát a szükséges helyeken elbontják, majd új aszfaltburkolatot kapnak. Megvalósul a parkolóhelyek és a zöld felületek rekonstrukciója, a kerékpárosok részére biztonságos átvezetések épülnek. A Szent István és a Szarvas utca is megújul, ezekre szintén visszanemtérítendő támogatást nyert az önkormányzat. A burkolat felújításokon túl a parkolókat is korszerűsítik, okoszebrákat építenek és buszöblöket alakítanak ki.